Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, min járnak a gondolatai. Szóval ilyesmit kérdezünk, és lássuk. Lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről. A szeretett személynek a gondolatai. Egy számára nagyon kedves személy körül forog, egy nagyon kedves valaki, aki hirtelen vált fontossá a számára, és amellett, hogy jól érzi magát mellette, vagy vele, amellett még mély érzéseket is táplál iránta. Szóval most úgy látszik, hogy ennek a szeretett személynek, akinek az energiáját most érzékeljük, hát egy nagyon szép és kellemes dolgon járnak a gondolatai, meg az esze, meg az érzékei, de akkor megtudjuk most, vagy megkérdezzük, hogy mit mutat a váratlan öröm, mi az, amit még erről megtudhatunk. Esetleg igen, mert hogy az is jött közbe, tehát hogy hirtelen azon kapta magát, amíg talán a megismerést követően, hogy sokkal komolyabbra fordult ez a dolog közte is a szívének kedves hölgy vagy férfi, ugye cseréljétek meg, között, mint ahogy azt ő tervezte. És bizony ennek az eredménye lehetett az is, hogy nem mindig volt teljesen következetes, és nem mindig tartotta be az ígéretét, annak ellenére, hogy alapvetően ő szerette volna. De mivel lehet, hogy ő korábbi életében, vagy hát az életének a korábbi szakaszában nem ismerte ezt a kötődést, nem ismerte ezt a fajta viselkedés mintát, hogy az ígéretünket betartjuk, hogy az adott szó, vagy a kimondott szó az egy szerződéssel felér, ezért ő nem is vette olyan komolyan, és lehet, hogy így ennek a hatását azt most éli meg az életében, vagy most érzékeli a következményeket. Na és akkor nézzük az örvendezést. Pillanatnyilag akár azt is megélheti, hogy hiányzik az életéből ez a jól érzem magam érzés. Hiányzik az életéből az, amit korábban már tapasztalt, mert mintha most bántaná az élet, ezt élheti meg tulajdonképpen. Hát majd kiderül talán későbbiekben, hogy miért érezheti azt, hogy bántja őt az élet. Lehet akár az is, hogy mondjuk összefüggésbe hozza itt ezt a kettőt, tehát amit itt az előbb mondtam, hogy ő nem tartotta mindig be a szavát, és annak a hozadéka, úgymond, az most visszatérül neki. Ez a kölcsönkenyér visszajár esete, tehát, hogy amit adtunk korábban, azt kapjuk vissza később, mások karmának is nevezik. Ez is érdekes lenne erről beszélni, hogy olyan sokat használjuk ezt a szót, de nagyon kevesen vannak azzal tisztában, hogy valójában mit is jelent, annak ellenére, hogy például azt gondolja valaki, hogy tudja ő, de hogy mit jelent a mi civilizációnkban, és mit jelent onnan, ott, ahonnan ered, tehát ahonnan az eredeti használata van. Ez egy újabb érdekes mese lenne, és rengeteg ilyen érdekes mesének az ötlete van a fejemben, de itt most ez látszik ennél a szeretett személynél, de akkor most a legnagyobb kérdést kérdezzük meg, hogy ő, te vagy?
Úgyhogy ez a kérdés, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézőről? Vele kapcsolatosak esetleg ezek a gondolatok? Szóval mit gondol a nézőről ez a szeretett személy? Vele kapcsolatban milyen gondolatai vannak? Ő a szívének kedves illető, egyén. Hogy mit gondol? Remélem látjátok. És remélem, hogy van elképzelésetek arról, hogy amit láttok, az mit jelent. Ha már ilyen sokat nézitek a videókat, vagy hát ugye, aki sokat nézi, akkor inkább így fordítom meg a mondanomat. Szóval aki sokat nézi, az valószínűleg tudja, hogy ez a szerelemlapja, a vágylapja, a gondolat, az azt jelenti, hogy minden gondolatát te töltöd ki, és az a vágy, amit érez, az a szeretet érzés, a szeretetre való vágy, amit te tudsz neki megadni, ami megadja számára a békességet, a harmóniát, az otthon vagyok, hazaértem, végre megtaláltalak érzését, és ez van a gondolataiban, veled kapcsolatban. Na és akkor még a gondolatra kérnék szépen, hogy lehetséges, hogy ő általa kevésbé becsült, vagy kevéssé akadálynak tekintett körülmények jönnek, vagy jöttek közre, vagy játszottak közre abban, hogy esetleg ő most valamiféle veszteséget él meg veled kapcsolatban, akár azt is, hogy külön vagytok, vagy akár valamilyen vita is lehetett. A lényeg az, hogy ő úgy éli meg ezt a helyzetet, hogy ő veled kapcsolatban valami hiányt él meg, tehát vagy a te hiányodat, vagy azt, ahogyan hozzá viszonyulsz, és egy semmiség miatt, az ő nézőpontjából egy semmiség miatt történik mindez. Lehetséges, hogy ő így éli meg, de az is lehet, mivel itt a pénzlapja van, hogy ez számodra viszont egy nagyon fontos és értékes dolog lehetett, például amit szóvá tettél, vagy ha szakítottatok, ami miatt szakítottatok, az a te szempontodból ez egy fontos dolog, az ővéből pedig egy semmiségnek tekinthető, és ő pillanatnyilag ezt így éli, vagy így gondolja, és tulajdonképpen attól is fél, hogy ez ne legyen valójában nagy dolog. Na most, amit rákérdezek még a vágyra, mert ami még itt közben jött, az más is van. A vágyra kérnék szépen. Mert amiért félelmek vannak is, hogy benne, hogy ne legyen az tényleg nagy dolog, vagy ne nőjön nagyjá az a kis semmiség, ami ön neki problémát okoz, az amiatt van benne, mert ez a vágy, az ilyen kitartóan, permanensen ott van benne, ott marja és égeti, és valami megújulásra készteti, de tulajdonképpen ez a megújulástól fél is, az őt elbizonytalanítja, mert nem tudja, hova vezet, nem látja, valamiféle bizonyosságra lenne szüksége, de nem tudja ezt a bizonyosságot, nem tudja neki megadni semmi ezt a bizonyosságot. És itt akkor elmondom, hogy amikor ilyen bizonyosságra vágyunk, akkor mindig az ego van mögötte. Amikor mi valamit határozottan tudni akarunk, azt mindig az ego vezérli. Ott nincs hit. Abban az emberben nincs hit. Nincs. Semmi. Mert az ego uralkodik.
És hogyha uralkodik, tehát ilyen szinten uralkodik, és mondom én, aki ugyanígy naponta ezzel küzdök, hogy hol többet, hol kevesebbet, hogy a hitemet megéljem, és ne engedjek az egónak, hogy jaj, de hogy miért tudni szeretném, hogy ez hogy lesz, meg az hogy lesz. De ehhez mindig az kell, hogy nem kell tudnom. Nem kell tudnom megtervezni a holnap, meg a holnap utáni napot, meg a jövő évi életünket, például egy párkapcsolatban, mert nem kell. Mert a hit ott van, hogy tudom, hogy nekünk szuper életünk lesz egy év múlva, vagy itten bizonytalankodom, és akkor nincs mögötte szeretet, és ez az ego, amit mondatja velünk. És ő benne ott van ez az ego, még nagyon erősen. Ez itt végig ezt mutatja, hogy nagyon nagy benne a vágy, de nagyon nagy az egója. Na, és akkor rákérdezünk, hogy akkor érzésekben milyen érzései vannak veled kapcsolatban, mit érez? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, ez a kérdés, milyen érzései vannak? Hát látjátok, hogy mennyire fontos neki az, amiről beszélhettetek. Az a kis semmiség, amiért az előbb megnyilvánult. Valahol érzi ő azt, hogy nem is olyan semmiség. Valahol érzi ő azt belül, hogy ő abban ludas volt, és nem biztos, hogy neki van igaza, de még mindig az egója fogságában él, hiszen azt reméli, vagy azon gondolkodik, hogy talán ez a semmiség erejét veszti, hogy majd így szépen elsimul és elcsitul, és akkor utána, vagy hát még azelőtt mondjuk jó lenne, hogyha így helyreállna a rend közöttetek, ebben reménykedik, hogy az a kis baklövés, vagy az a kis be nem tartott ígéret, annak elmúlik a hatása, és akkor most a levélre kérek. Igen. Tehát, hogy így, amit elmondtam az előbb, nagyjából ez a lényeg itt ezek alapján, hogy ilyen varázsütésre majd az csak úgy felszívódik az a probléma, és ez is azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy valahol ő érzi, hogy azért az nem egészen olyan kicsi dolog. Itt a hamisságra kérnék még. Látjátok? Megint az jött ki, mint az előbb, hogy itt a hamisság a pénz, tehát egy kis értéktelen vacak. Na gondolja, de ez elég értékes dolog volt ahhoz, hogy itt vita, veszekedés, távolság, vagy időleges, vagy hosszabb ideig tartó távolságtartás jöjjön belőle létre, és hát itt az érzésénél azért ez kijön, tehát ilyen kettősség megvan benne, és lehet, hogy ezt így nem veszitek észre, vagy nem látjátok rajta, de azért már ezen gondolkodik, és ez nem baj, ez egyáltalán nem probléma, csak nem kell idő előtt felmenteni, mert érezze a súlyát. Na és akkor még nézzük a veszteséget. Itt pedig arról van szó, hogy ezt egészen komolyan, mélyen, lelkében megéli ezt a problémát, most már egyre inkább, és reménykedik abban is, hogy talán ezen túljut valaha, vagy hamarosan túljut ezen a kis semmiségnek a lelki feldolgozásán, és
Nem baj. Ami még ott az előbb eszembe jutott erről a nem bajról, hogy hajlamosak vagyunk mondjuk sajnálatból el, elodázni lépéseket, és azt hiszük, hogy ezzel teszünk jót. Én megint csak a magamról beszélek, és annak a saját tapasztalataimból, mert ezt én sokszor elkövettem, és mindig úgy jártam utána végén, hogy én sokkal nagyobb pofont kaptam cserébe, mint amit én adtam volna, hogyha a sajnálat helyett meglépem, amit meg kellett volna lépni. Tehát amire én becseréltem, azon túl, hogy saját magamnak adtam egy pofont az élettel, mondjuk 2 vagy 3-szor akkor átadattam, mint amit én adtam volna másnak. Na most ennek lehet helye, hogyha valaki érzi, hogy a másiknak még tartozik, de amikor már azt is érezzük, hogy már megadtam az adósságomat, már nem tartozom, de még mindig a sajnálat tart egy szituációban, vagy egy kapcsolatban, vagy egy munkahelyen, akkor ott viszont már a 2-3-szor akkor a saját pofont kockáztatjuk. Ez csak mind a mai mesét ajánlom figyelmetekbe, hogy ezt és nem egyszer eljátszottam, úgyhogy nyugodtan kijelentettem, hogy így működik az univerzum, mert ezt mindahányszor én ezt megtettem, mindahányszor vissza is kaptam. No, és megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani ezzel a szélretett személlyel kapcsolatban, tehát a néző, mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben. Ez a kérdés, hogy mire számíthat a néző. Úgy látom, hogy ez a személy nagyon vágyna már arra, hogy újra kezdődjön. Kettőtök között a dolog, nagyon szeretné ezt megélni, de nem biztos, hogy sikerül neki. De ha nem sikerül, akkor viszont nagyon szeretne beszélni veled, úgyhogy megnézzük akkor ezt. Hogy mit jelent itt az üzenet. Hát, hogy elmondja-e, hogy mea culpa, mea maxima culpa, azzal nem vagyok benne biztos. Tehát, hogy ő beismerné hatalmas vétkét és részességét abban, ami történt, abban nem vagyok benne biztos, de hogy belül átéli, az igen. Tehát itt megint az jött ki, hogy ő belül vágyik arra, hogy megszabaduljon attól a lelki tehertől, ami nyomasztja, hogy ő bizony bűnösnek és érzi magát, amiatt a vita miatt, vagy bármi, vagy az elvállás miatt, de nem mondom, hogy ezt ő ki is fogja mondani. Az, hogy ő nyomasztja belül, az látható, de még egyelőre nem biztos, hogy ott tart, hogy ezt ő fel is vállalja. Na és akkor a betegségre kérnék még. A tőled való távolság, az mindenképpen úgy látom, hogy megmarad egyelőre. Tehát nem azt mondom, hogy készüljél, mert holnap után költözik, nem, ilyet nem tudok neked mondani sajnos. Viszont az igen, hogy amit te érzel iránta, az ott megvan az ő részéről is, csak ő most azt hiszem, hogy éppen érik arra a párkapcsolatra, amivel neked
idézőjelbe tud kedveskedni, tehát ami így jobban illik hozzád. Hát itt most már csak az a kérdés, hogy te mennyire érsz hozzá, már te benned a folyamatok mennyire érnek erre, mert sajnos tapasztalom, hogy ilyen nagyon passzívan történnek a dolgok. Így várjuk, hogy majd így akkor majd az energiák átalakítanak bennünket, és akkor így történnek, nem fognak, semmi nem fog történni, tehát ha attól, hogy megnézzük a videót, attól nem fog megváltozni semmi, sőt, amit itt mondok, semmi nem fog bekövetkezni. Miért nem? Mert nem tettél ennek az érdekében te semmit. Tehát azt, hogy elégedettséggel nézed, hogy ő most szenved, az a te életedben a semmilyen más változást nem okoz, mint a te büszkeségedet és ilyen jellegű érzelmeidet erősíti, ami egy kapcsolatban nem jó. A kapcsolat érdekében neked is hasonló lépéseket kell tenni, tehát ha ő most megjárja a belső lelkének a poklát, hogy a veled művel dolgokat ő magában feloldja, akkor erre az lehet a egyenlő válasz, az adok-kapok egyensúly létrehozásáért, hogy te is keresel olyan szituációt magadban, amit vele kapcsolatban vagy mással, ha úgy gondolod, hogy vele aztán te soha semmit nem követtél el, vagy mással kapcsolatban elkövettél, és akkor azt elkezded feldolgozni magadban, és ez a más az lehet a szülő, a gyermek, a testvér, a rokon, a bárki. A lényeg az, hogy te magad is lépjél meg egy ugyanilyen jelentőségű dolgot, mert akkor kerülnek egába a dolgok. És itt már kétszer említettem, hogy ugyanilyen a Teremtővel való kapcsolatunk is, hogy vagy az univerzummal, ki miben hisz, a lényeg az, hogy a nagy rendszergazdával, aki mindeneket irányít, hogy azt érdemes megnézni, hogy mi csak kérni szoktunk tőle, vagy van-e bennünk alázat és azt mondani, hogy de mindent elfogadok úgy, ahogy az élet adja, mert azt te adod, Uram, hogy azt a Teremtő adja, és nem kérdőjelezem meg azt, hogy az most jó-e nekem, nem siránkozok rajta, hogy milyen rossz, mert hogy most biztos valamiért büntet, meg a karmára fogom, meg a mindenki másra, ahelyett, hogy azt mondanám, hogy ez biztos erre van szükségem, és legyen meg a Teremtő akarata. Tehát mindig ez a végszó, bármi történik is, mindig az a jó, ami történik. És lehet, hogy ez egy nehéz szituáció a te szemszögödből, mert ki kell várni, hogy ő ezen a folyamaton végig menjen, de a hosszú távon meghozza az eredményét neked is, meg neki is, hogyha megvan bennünk a kellő türelem, és kivárjuk a folyamatok végét, kivárjuk azt, hogy meglássuk, hogy mit ad hozzá a Teremtő. Ha nem várjuk ki, hanem elkezdünk előtte cselekedni, írogatni, ráhívogatni valakit, tehát hogy ráírni vagy felhívni valakit, még mielőtt ő kész lenne, hát akkor ezzel maximálisan beavatkozunk a Teremtő folyamatába, és innentől kezdve mindenért csak és kizárólag mi magunk vagyunk a felelősek. Tehát ilyen módon jó lenne átgondolni az életünket, mert sajnos, vagy nem sajnos, így működünk, így működik, és én úgy látom, úgy tapasztalom a környezetem és a magam életéből is, meg azokkal, akikkel így együtt csinálunk dolgokat, hogy bizony ezek nagyon is pozitív előrevívést mutatnak, vagy hoznak a számunkra olyan megfelelő embereket, megfelelő társaságot, megfelelő cselekményeket hoznak, ha
kellő ideig képesek vagyunk ebben az energiában megmaradni, vagy odafelé fordulni a föntiek felé, és azt mondani, hát, hogy elfogadom, hát most mit tudunk más csinálni? Ja, tudok reklamálni, és akkor az, akinek lesz jó. Tehát, hogy így ez a kérdés mindig. Úgyhogy én remélem, hogy azért örültök ennek a fordulatnak, amit ez a személy kihoz belőletek, amit előhoz. Ha ez így tetszik nektek, akkor kérlek benneteket, hogy írjatok kommentet, vagy a kommentbe tegyetek egy bármilyen jelet, az nagyon jó lenne. A lájkot és a feliratkozást is köszönöm, és ha szeretnétek az ikerlángok klubjába belépni, mert ugye a workshoppal tulajdonképpen egy klub is létrejön, ami a hétvégén lesz, ahol olyan emberekkel találkozhattok, akiknek hasonló megtapasztalásaitok vannak, és rengeteg inspirációt adhatunk egymásnak, nekem legalábbis ez a célom vele, hogy segítsük és támogassuk egymást, de ne csak ilyen posztok meg bejegyzések szintjén, hanem valódi gondolatok és valódi hit és valódi fejlesztő, motiváló dolgok kapcsán. Elsőként így ezzel a workshoppal én lennék, aztán majd a későbbiekben bárki más is ebben szerepet vállalhat. Szóval akinek ilyenhez van kedve, vagy szeretné megosztani a terheit olyanokkal, akik tudja, hogy miről beszél, azt szeretettel várjuk, még lehet jelentkezni, az elérhetőségemen is kereshettek nyugodtan, úgyhogy mindenkinek örülünk. No, akkor addig is találkozunk, amíg találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!